Jó napot kívánok, szervusztok! Kedves táncolni tanulók, táncolni vágyók! A mai műsorban Steffi Bohócról szól majd a dal. A cirkuszról, a rock'n'roll cirkuszról, amelyben ő volt a gyermekek kedvence. Ma tehát a rock'n'roll-lal ismerkedhettek meg. Hogy valójában milyen is ez a tánc, azt bemutatják nekünk. Remek táncosaink! Az 50-es évek Amerikájában alakult ki a rock'n'roll. Az amerikai ifjúság új életformáját, lázadását fejezte ki. Gyökerei többek között a blues és a néger soul zene. Köszönjük szépen, remek volt, köszönjük szépen! A rock'n'roll koronázatlan királya Elvis Presley volt. A rock'n'roll alapja a swing, illetve a slow fox. A slow fox alaplépést már megtanultátok, ennek ismeretében könnyen megtanulhatjuk a rock'n'roll kidobós figuráit. Mindketten a cikcak lépést táncolják hátrafelé kezdve. Kérlek, Veronika, segíts nekem. A záró lépés után elengedem a kislány derekát és eltolom magamtól, a következő záró lépésnél visszahúzom. Ezek után három ütem alatt, három alaplépés alatt megfordulok. Zárok hinta, zárok hinta, zárok hinta. Újra zárok kienged, zárok visszahúz. Köszönöm szépen. Próbáljuk meg együtt, kérem álljatok össze. Kérem a zenét, tessék parancsolni. Három és... Zárok, kienged, egy-két zárok, visszahúz, egy-két zárok, hinta, zárok, hinta, zárok, hinta. Zár, kienged, egy-kettő, zár, visszahúz, egy-kettő, zárok, hinta, zárok, hinta, zárok, hinta. Zár, kienged, egy-kettő, zár, visszahúz, egy-kettő, zárok, hinta, zárok, hinta, zárok, hinta. Köszönöm szépen, elég. Most tehát megtanultuk a sima kiengedést. Köszönöm szépen, fáradjatok helyre, de Ivett, téged megkérlek, hogy a nézők kedvéért a sima kiengedés figuráját még egyszer ismételjük át. Tehát, zárok, kienged, kettő, zárok, visszahúz, egy, kettő, köszönöm. Most pedig tanuljuk meg a kar alatt fordulást.
zárok kienged, és a cikcak lépés első felének felhasználásával zárás után fordulok egyet. Tehát zárok, fordul. Most a cikcak lépés második felének felhasználásával visszahúzom partneremet, tehát zárok, visszahúz, ezek után három alaplépéssel újra megfordulok. Zárok, hinta, zárok, hinta, zárok, hinta, zárok, kienged, egy, kettő, zárok, kar alatt, egy, kettő, zárok, visszahúz, egy, kettő, zárok, hinta. Köszönöm szépen, próbáljuk meg együtt, kérem álljatok fel. Kérem szépen a zenét, tessék indulni. Három és, zárok, kienged, egy, kettő, zárok, kar alatt, egy, kettő, zárok, visszahúz, egy, kettő, zárok, hinta, zárok, hinta, zárok, hinta, zárok, kienged, egy, kettő, zárok, kar alatt, egy, kettő, zárok, visszahúz, egy, kettő, zárok, hinta, zárok, hinta, zárok, hinta, zárok, kienged, egy, kettő, zárok, kar alatt, egy, kettő, zárok, visszahúz, egy, kettő, zárok, hinta, zárok, hinta, zárok, hinta. Köszönöm szépen, elég volt. Fáradjatok helyre, nagyon ügyesek és elegánsak voltatok. Ivette pedig kérlek továbbra is légy a segítségemre. Most megtanulnánk egy kicsit nehezebb figurát, ez pedig a koccintos figura lesz. A következőképpen néz ki. Zárom és kiengedem partneremet, zárok, kienged, kettő. Ezek után zárást követően egymás felé lépünk egy kis lépést, és összeérintjük a vállunkat. Tehát zárok, érint, vissza, még egyszer megcsináljuk. Zárok, érint, vissza. A most követő zárás után pedig lendületesen fordulok egyet. Tehát zárok, fordul, és a visszazárás figurája következik. Zárok, visszahúz. Köszönöm szépen. Próbáljuk meg egységében a koccintos figurát. Tehát zárok, kienged, kettő, zárok, érint, vissza, zárok, érint, vissza, zárok, fordul, kettő, zárok, visszahúz, kettő. Köszönöm szépen. Újra próbáljuk meg együtt. Kérem, álljatok fel. Kérem a zenét. Három, négy, zárok, kienged, vissza, zárok, érint, vissza, zárok, érint, vissza, zárok, fordul, kettő, zárok, visszahúz, kettő, zárok, kienged, kettő, zárok, érint, vissza, zárok, érint, vissza, zárok, fordul, kettő, zárok, visszahúz, kettő, zárok, kienged, kettő, zárok, érint, vissza, zárok, érint, vissza, zárok, fordul, vissza. Köszönöm, elég! Fáradjatok helyre, én pedig Veronika segítségével megmutatnám az eddig tanultakat. A mai adásban három alaplépést tanultunk meg, elsőként a sima kiengedés figuráját. Következőképpen nézett ki. Zárok, kienged, kettő, zárok, visszahúz, kettő, zárok, hinta, zárok, hinta, zárok, hinta. Ezt követte a kar alatt fordulás. Zárok, kienged, kettő, zárok, fordul, zárok, visszahúz, kettő, zárok, hinta, zárok, hinta, zárok, hinta. Egy kicsit nehezebb figurát is megpróbáltunk megtanulni. Ez volt a koccintós figura, a következőképpen. Zárok, kienged, kettő, zárok, koccint, vissza, zárok, koccint, vissza, zárok, fordul, kettő, zárok, visszahúz, kettő. Köszönöm szépen, most pedig egységében próbáljuk meg a tanultakat, azt hiszem a sima kiengedés figuráját már elengedhetjük. Tehát, zárok, kienged, kettő, zárok, fordul, vissza, zárok, koccint, vissza, zárok, koccint, vissza, zárok, fordul, kettő, zárok, visszahúz. Köszönöm szépen. A rock'n'rollnak rengeteg variációja, rengeteg tánclépése van még. Például... De azt hiszem, ezek akrobatikus mutatványok, és nem hiszem, hogy a partnernek ezzel örömet szerzünk. Köszönöm szépen, elnézésedet kérem. Ezért, amíg meg nem tanulunk jól táncolni, jól rock'n'rollozni, addig talán elegendőek az alaplépések. Most pedig az adás végeztével kérem, álljatok föl, körbe, és gyakoroljuk az eddig tanultakat. Yeah.
mai táncóránk véget ért. Kellemes rock'n'rollozást kívánok. A viszontlátásra. Úgy táncolnék veled, Szervusztok, gyerekek! Ma egy mindenki által ismert táncról lesz szó, a diszkóról. Bemutatják táncosaink! Aránylag egyszerű dallamvilág, kevésbé bonyolult ritmusa miatt népszerűvé vált az egész világon. Az a tanácsom, hogy figyeljétek a zene ritmusát, és azt, hogy milyen tempóban kell mozogni a zenére. Mint minden táncnak, a diszkónak is van alaplépése. Tanuljuk meg az egyiket. Bal láb oldalra lép, jobb láb pontoz. A pontozás azt jelenti, hogy súlytalanul mellé zárok. Jobb láb oldalra lép, bal láb pontoz. Bal, pontoz, jobb, pontoz, bal, pontoz, jobb, pontoz. Közben a váll ellentétesen mozog, és enyhe csípő mozgás kíséri. Bal, pontoz, jobb, pontoz, bal, pontoz, jobb, pontoz. Álljatok fel párossával, és most próbáljátok meg. Zene indul, rajta! Lép mellé, lép mellé, lép mellé, lép mellé, lép mellé, lép mellé, nagyon jó, mellé. Lép mellé, lép mellé, lép mellé, lép mellé, lép mellé, lép mellé, mellé, lép mellé, lép mellé, lép mellé, lép pontoz, lép pontoz, lép mellé, lép pontoz. Elég is lesz, nagyon jók voltatok. Most pedig álljatok mögém, és tanuljuk meg a következő lépést. Jobb láb oldalra lép hajlítva, bal csípőt oldalra tolom, a feje az eltolt csípő irányába fordul, és azt a kezemet fölemelem. A behajlított láb mellé lépek, csípőt újból oldalra tolom, mellé lépek. Ellentétes irányba ugyanezt megcsinálom. Tehát lép, zár, lép, pontoz, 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 lép, zár, lép, pontoz. Most pedig próbáljuk meg zenére is. Jó? Zár, lép, pontoz, lép, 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 zár, lép, zár, lép, pont, zár, lép, pontoz, lép, zár, lép, pont, lép, zár, lép, pontoz.
ennyi elég is lesz. Köszönöm szépen. A diszkóbajnokság döntőjében Boros Tibor lett az első. Ez a tánc tele van energiával, feszültséggel, ritmussal. Most tanuljuk meg a következő lépést, illetve itt nem is a lépésről van szó, mert azt már tanultuk, hogy lép, pontoz, hanem a kezek szerepéről. A kezeket használhatjuk ellentétesen is, meg párhuzamosan is. Most egy olyan lépést fogunk csinálni, ahol a kezet párhuzamosan használjuk. Amikor kilépek, a kezeket fölemelem, amikor összezárok, akkor a kezeket bezárom és lehúzom. Tehát föl, le, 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 föl, le. Ennyi elég is, most próbáljuk meg zenére. Föl, le, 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 föl, le. Kis csípőmozgást is beletehetünk. Le, föl, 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 le. Ha nem óhajtunk táncolni és kosarat adunk, tartsuk ezt kötelezőnek más táncossal szemben is. Udvariatlanság ezt a táncot más valakivel táncolni. Tehát megtanultuk az alaplépéseket, és mielőtt kezdődne az ösztánc, megkérdezem Bergendi Istvánt, hogy ennél a táncnál a fiú megfoghatja a lány kezét. Persze, hogy megfoghatja, de nem szokás. Köszönjük szépen. Most pedig mai óránk véget ért, és kezdődjék az ösztánc!